Ezek a fotók 87-től 2012-ig készültek folyamatosan. Hát nem ennyi, hanem többször ennyi. És olyan tájakat kerestem is, olyan fákat, olyan erdőrészleteket, amik tegyük fel, hogy 1000 éve, 2000 éve ugyanígy nézhettek ki. És én most próbáltam egy olyan könyvet csinálni, hogy ez dokumentum is, hogy 2013-ban még ezek az erdők léteznek. Tehát még megnézhetők, de ki tudja, hogy meddig. Tulajdonképpen egész könyv egy emlék a fáknak és az erdőknek. Nagyon sok fát fényképeztem, mert én gyerekkorom óta rajzolom, meg inkább rajzolom, mert fényképezni később kezdtem a fákat. Tehát egy különös vonzódásom van a fák iránt, és rengeteg gyönyörű szép fát fényképeztem. És egyre inkább az lett nekem az érdekes, hogy a lombkorona nélkül, mert akkor mutatkozik meg a grafikájuk, meg a törzsük. Például a sütői hársat, mikor fényképeztem lombbal, az egy impozáns valami volt, de mikor leesett a lombjuk, sokkal érdekesebb volt az egész. Panoráma technikát választottam, tehát egy 4,5x1-es arányú, tehát ilyen nagyon hosszú, és egy 2,5x1-es arányú panorámagépet választottam, hogy megvan mondjuk egy szép fa, de a környezet is legyen benne. Hogy azok is sajnos már ilyenek. Tehát nem az, hogy egy fa megy tönkre, hanem az egész megy tönkre. Szóval ezek ilyen színképek sajnos. Színpadképek, hogy úgy mondjam. Ezek nem természetfotók. Ezek a természetben készült fotók. De egyáltalán nem természetfotók. És én hivatkoztam is itt egy Kepes György idézetre, hogy vissza kell térnünk nekünk a természethez kiinduló pontnak. Nagyon megváltozott a világ, az általunk látható világ is, tehát az, amit a nagyapáink, apáink ismertek, az nekünk rengeteg új információ lett, főleg a makro- meg a mikrovilágból. Na most ezekre a képekre, mit tudom, Kandinsky vagy valaki, vagy aki régen éket csinált, vagy mit tudom én, Pollock valaki, akkor azt mondták volna, hogy ez egy őrült kitalás volt. Olyat az ember nem tud csinálni, ami nincs meg valahol a világban. Csak lehet, hogy még nem látták, most a műszekre rá tudnak érezni.